hogy volt ez itt tegnap, tessék csak erről nekem mesélni. Semmit nem tudunk mondani, drága uram, csak annyit, hogy hát jött egy nagy vihar, és akkor minden repült. Befele, gerenda, pala, tégla, nem tudom, minden jött az ablakon befelé. Nem tudtam kiszaladni, a férjem az bement a space-ba, fiammal együtt, én már nem tudtam a szobából kiszaladni, úgyhogy engem elkapott a pala vagy a gerenda, meg az üveg szilánkok az arcomba, megrepett a csont. Hát nem kiszedték a mentősök, azt mondták, menjek be a kórházba, melbevágott egy nagy gerenda darab a saját lakásba, szobába, mert még az is bejött, berepült. Hát ez úgy jött, hogy percek alatt történt. Nem érkeztünk semmit. Jószágomat nem tudtam bezárni. Szaladtunk, hogy bezárjuk, de már akkorára nem volt. Azt mondják, a szomszédok látták, hogy a levegőbe megy a repül a csirke. Elvitt 150 darab csirkét. Atya Isten. Ebből meg lett 50 darab. Ott van. Annyi maradt az egész. Mekkora kár ez? Hát, nekünk a kárunk biztos egy 5 millió, 6 millió. Van biztosítás? Nincs. Sehonnan, semmilyen segítségünk nem lesz, akkor végünk van. Semmi nincs. Nincs biztosítás. Most kötöttük meg a Hayanegonnal, akartuk megkötni, még pénteken érkezett, akkor ára elment minden. Még nem tudjuk, mi lesz velünk. Nem tudjuk. Ha nem kapunk segítséget, akkor így marad.